Szeretettel köszöntelek, Kristóf István vagyok. A jóni masszázs önálló masszázsként nem létezik, illetve nem hozzáértő ember az, aki önmagában alkalmazza ezt a masszást. A legtöbb esetben a tantra masszázs az, amelyik megelőzi és előkészíti a jóni masszást. A jóniban nem szokás csak úgy berontani, nem döngetjük ennek a szentélynek a kapuját. Ugyanis az idevaló belépést alaposan elő kell készíteni. Így a masszőr részéről komoly hozzáértés, előkészületek és jártasság szükséges. És mi történik, amikor feltárul ez a szakrális kapu? Tarts velem, és elárulom a részleteket. Köszönöm. Sose cipelj magaddal semmit a múltból. A múlt nincs többé. Szabadulj meg minden pillanattól, akár megoldottad, akár nem. Többé már nem változtathatsz rajta. Hagyd magad mögött, ne cipeld magaddal a részeit, mert azok a részek nem engedik majd, hogy megold a jelen pillanat új kérdéseit. Éld meg ezt a pillanatot a lehető legteljesebben, és hirtelen rádöbbensz, hogyha teljesen megéled, megoldódik. Nincs szükség arra, hogy a megfejtésen töprengj. Az élet nem egy megoldandó probléma, hanem egy rejtély, amit meg kell élned. Ha teljesen megéled, azzal meg is fejted, és gyönyörűen, gazdagon lépsz ki belőle, megnyílt lényed új kincseivel, és semmit sem függ többé a fejed fölött. Osó. Mikor mondanak nemet? 20 vendégből egynél előfordul, hogy nem kéri a tantra masszázs után a jóni masszást. Igen, lehetőséged van, hogy ne kérd. Miért mondanak nemet? Általában a párkapcsolat az oka, vagy éppen olyan érzelmi állapotban vannak, hogy túl erős lenne a hatás, vagy leggyakrabban az az oka, hogy még nem készültek fel rá lelkileg, és a második vagy a harmadik találkozásra halasztják. Miféle mélységek? Képzeld el, hogy egy picike lapátkával és egy picike kis kapirccsal gondozgatod a virágos kertedet. Gyomlálgatod, szépítgeted, alakítod. Lassan egyre több virág illatozik, és virít benne. Gyönyörködtet lelkileg, támogat, pihenést, megnyugvást, feltöltődést ad a számodra. Ezen állapotokban a lelked gyógyul, nos, ez lenne a tantra masszázs, ha hasonlattal élhetek. Aztán képzeld el, hogy a szomszéd suhancok egy közeli rommá omlott házból mindenféle lomot, törmeléket, kőtömböket, még egy döglött macskát is bedobálnak a kis szentélyedbe, illatozó, színpompás kertedbe. A kis kapircs és a lapátka most nem elegendő. Csákányra, talicskára, szívlapátra, ásóra van szükség. És persze kemény szavakra a srácokkal, kiállva magadért, kiáltva igazadért. Semmiképpen nem hagyhatod, hogy lerombolják egy csodás tüneményt, hogy belerandítsanak a lelkedbe, és nem is a te kezed által kell rendbe tenni e kis édenkertet. Szóval ki kell állnod önmagadért, ki kell állnod az igazadért, ki kell állnod a kertedért. És határozott szigorral, de nem haraggal, nem dühvel, nem félelemmel, hanem megértő megbocsátással, együttérzéssel, a sivár és sérült lelkük általi frusztrációik és tudatlanságuk megértésével kell fordulnod hozzájuk. Ezt nekik kell rendbe tenniük. Kutyaharapást szőrével. Ott kell lenned, hiszen ez a te kerted. Felügyelned és irányítanod, figyelned kell, amint helyrehozzák azt, amit elrontottak. Míg nem végül helyreáll a szépség és a rend,
és végre megértik, mennyi munka, szépség, idő és fáradtság egy ilyen kert létrehozása. Többé nem tesznek ilyet. Eközben változnak, és gyógyulnak ők is tudatosan vagy tudatalatt. Ez a második helyreállító folyamat, a jóni masszázs. A mélység bugyrai. A jóniban, vagyis a külső és belső női nemi szervben a nemiséggel és a gyermekvállalással összekapcsolódó lelki sérülések emlékei rakódnak le. A stressz, sérülés emléke az úgynevezett trigger. A trigger fizikai szinten izomrándulásokat, begyulladt izomcsomókat alakít ki a hüvelyfalában és a comb belső részén. Amikor ezeket a trigger csomókat masszírozzák, nyújtják, oldják, az erős fájdalommal jár. Ám a fizikai fájdalomon felül a lelki érzelmi feloldódás, elengedés, felszínre hozatal is végbe megy. Az érzelmeken felül, melyek nem tudatosak, hanem a lélek engedi őket feljönni, a képek is megjelennek. Ezek valós vagy képzelt emlékek lehetnek, összefüggésben az éppen kimasszírozott triggerrel. A csákány, a szívlapát, az ásó és a talicska fájdalom, fájdalmas emlék, lelki zavar, felkavart érzelmi zavar és érzelmi vihar. A jóni masszázs erős és intenzív oldó hatással bír. A mélységből magasság születik. Attól függően, hogy mennyi lelki trutyi van a jóni bugyraiban, néhány vagy sok alkalom által oldódnak ki az elakadások, fájdalmas emlékek. Azonban egy csodálatos felemelkedés tanúi lehetünk, ha letudjuk a romeltakarítás fáradtságos folyamatát. Az egészséges, negatív érzelmi elakadásoktól felszabadított jóni meghálálja a befektetett fáradtságot, ami korábban fájdalommal, kellemetlenséggel, hangulatvesztéssel járt, az kioldás után mind-mind gyönyört hoz. A kimasszírozott triggerpontok helyén gyönyöroázisok törnek fel, minden egyes mély tágító, nyújtó mozdulat egy-egy orgazmust hív életre. A jóni masszázs orgazmikus magasságokba emelkedik a korábbi fájdalmas mélységekkel szemben. Mindez idő, munka és fáradtság. De ugyan mi érné meg jobban, mint ez? A megszabadulás életünk leghatalmasabb történése. Köszönöm, hogy velem tartottál. Ölellek, Krist. Ha tetszik a videó, akkor iratkozz fel a YouTube csatornára. Ne felejts el rányomni a felfelé mutató kézre sem, hálásan köszönöm. Emellett figyelmedbe ajánlanám az ingyenes hírlevelet, amire bármikor feliratkozhatsz. A videó alatti leírásban megtalálod a linket, sok más hasznos lehetőséggel együtt.